Napot, kedves nézőink! Önök a Szivárvány TV tavaszi adását látják. Köszönti Önöket Benedek Tamás és... Farkas Piroska. Lássuk, mi történt mostanában. Márciusi forradalomra emlékeztünk nem régen. Színvonalas előadást láttattunk iskolánk énekkarától. Versekkel és dalokkal tarkított műsort köszönjük az előadóknak és a felkészítőknek. Iskolán megrendezte tavaszi művészeti fesztiválját. Színvonalas előadásokat láthattunk. Próza, ének, tánc kategóriában indultak a versenyzők. Mindenki jól érezte magát. A fesztivált követően délutáni játszóház következett. A közelgő húsvét alkalmából tojásgurító versenyt is rendeztünk. Jó napot kívánok, kedves nézőim! Éppenséggel a tavaszi húsvéti délutánon vagyunk, és éppenséggel tojásgurításban. És az, aki legmesszívben gurítja, az lesz a nyertes. És hamarosan ki fog derülni, hogy ki győzött, úgyhogy szurkoljunk meg. Volt, akinek a zsákban futás jelentette a kalandot. Mások a rajzolásban leltek örömet. Vagy szívószálas ügyességi játékkal mulatták az időt. Anika néni kis néprajzi kiállítás rögtönzött. Nézevével és tánccal színesítve. Tovább vagyunk. Ennyi. Mert ez a piroska jött. Kapcsoljuk helyszíni tudósítókat. Jó napot kívánok, itt vagyunk Pakson.
Nagyon nehéz a tanulmányi verseny. Lehet, hogy mi fogunk nyerni, de nem vagyunk benne biztosak. Jó volt a verseny. Nehezek voltak a feladatok, főleg a matek. Alig várjuk az ebédet. Megérztünk a nagy feladatoktól, meg minden. Alig várjuk, hogy mehessünk haza. Köszönjük a bejelentkezést. Reméljük az országos versenyen is sikeresen szerepelünk. Tollas labda bajnokság is voltam. Tanárok, diákok versenytek a győzelemért. A versenyt Laci bácsi győzelmével zártuk végig. Lássuk a helyszínt. Köszönjük kedves nézőinket, a Szivárvány TV adásra tartottják. Éppen most itt küzdenek itt, Marcsi küzdenek. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!